Itt a versenyt, a rendezvényt, aztán Herceg Norbival az oldalán végigkorult ide a Népkerti Speedway arénába, és most a prológot együtt teljesítik. 3 kör a VRC és az S2000-es egymás ellen. Vajon egy percen belül lehetnek Kozár Miki és Herceg Norbi. Kozár Miki és Herceg Norbi belecsatol tehát a közepébe. A 19. Mohitó Emo Miskolc Rally prológját, tehát nem is veszünk a autókat. Valamivel előrébb Kozár Miklós és Szőke Tamás, tehát a Maximum Racing Team párosa, a hazai kettős, a miskolci pilóta, akinek még hiányzik a Miskolc Rally győzelem a repertoárjából. Vajon idén meg lesz-e? Az lehet, hogy egy futamgyőzelemmel kezd a prológon, hiszen jóval elmondani Szőke Tamás, mint Herceg Norbi, ez most már szemmel látható. És ebben a pillanatban Kozár Miki megnyeri ezt a 3 kört, Herceg Norbit is leír.